Vendégem Köves Lomó rabbi, és hát rengeteg mindenről kell beszélnünk, csak egy 8 percben. Az imént már egy néhány percet tudtunk beszélgetni, ami Klaudia alapszemlézet. Kérdeztem, hogy az a mozgalom, amelyet 50 év után ismét életre hívnak, már nekem ezt írták, hogy 50 évben nem vagyok benne biztos, hogy helyes ez a szám, tehát ez a status quo ante elnevezési mozgalom, ennek milyen történelmi előzményei vannak, ez viszonyulik egészen a 19. század végére, néhány mondatban foglaljuk össze. Igen, a status quo ante az a ortodoxia és a nyitottságnak az ötvözése, hogyha lehet ezt így fogalmazni. Ugye a 19. században... Nyitottság alatt a neológ... A neológ és a világ felé való nyitottságnak az ötvözése. Ugye az akkori szakadás, a 19. században való szakadás, ami a ortodox és a neológ, az újító irányzat között volt, ez a status quo hidalta át, ami megtartotta az ortodox hagyományokat, ugyanakkor nem akart szakadás, és nem akarta, hogy elzárkózzunk a külvilágtól. Ez a mozgalom, ez megszűnt nagyjából a holokauszttal és a holokauszt utáni helyzettel, és 2 éve alakítottuk újra az Egységes Magyarországi Izraeli Hitközséget. Azért, mert úgy gondoltuk, hogy itt a zsidóság jövője szempontjából nagyon fontos az, hogy egy sokszínű zsidóság jöjjön létre. Egyre több emberben volt igény arra, és van igény arra, hogy a zsidóságnak az ortodox, az autentikus, az eredeti formáját megismerjék, a zsidó tudományokat, ugyanakkor egy nyitott formában, és sokszínűen. Nagyon érdekes cikk jelent meg Komoroszi Gézától a múlt heti Élet és Irodalomban. Ki a zsidó, mert ugye ez itt a kérdés, mármint abban a tekintetben, hogy alakult egy népi kezdeményezés, társaság, a Magyarországi Zsidó Kisebbségért Egyesület, és ugye elindult egy nagy vita, nem akarom részletezni, most aláírásgyűjtés folyik, hogy nemzetiségként ismerik el a zsidóságot. Komoroszi Géza adatai szerint 91-es népszámláláskor valamivel több mint 500 fő vallotta magát zsidó nemzetiségűnek. A 2001-es népszámlálásnál a Mazsihisz azt kérte, hogy senki ne vallja magát zsidónak, mert nem értett egyet a lehetőséggel sem, hogy erről valamiféle felmérés készül. 12.871-en vallották magukat zsidónak. Ehhez képest, ha jól tudom, Európa legnagyobb zsidó közössége, diaszpórája Magyarországon él. Innen mentek el a legkevesebben, az aléa szinte nem is számolt el az utóbbi évtizedekben, mármint az Izraelbe való kivándorlás. A kérdésem az, hogy miért kell, szóval, hogy van egy ilyen negatív sztereotípia, hogy a zsidók összetartanak, ugye ez egy negatív sztereotípia. Ehhez képest időről időre bevillongások, pártharcok, viták jellemzik a magyarországi zsidóság belső életét. Igen, tehát az előbb is mondtam, úgy gondolom, hogy a zsidóság jövőjéről van szó. Arról van szó, hogy képesek vagyunk-e nyitni afelé a 100 000 zsidó felé, akiknek ez csak egy származás, vagy akik szeretnék ezeket a gyökereket jobban megismerni, de nem kötődnek. 100 000? Hát azt mondják, hogy 100 000, és én azt hiszem, hogy ez valóban legalább 100 000. Ez a 4,5%-ra teszi, ami azt jelenti, hogy majdnem 500 000, 300. Én olyan 250-300 000-ről tudtam eddig. Itt különbség van a között, hogy hogyan definiálni. Tehát ezt már eleve nehéz definiálni, hogy ki számít zsidónak, és ugye erről is talán szól ez a cikk. Igen, a vallás szerint, akinek az édesanyja zsidó. Igen, vagy akinek az édesanyja zsidó, vagy aki betér zsidónak. Tehát ez egy ilyen érdekes kettőség. Tehát képesek vagyunk-e nyitni, és sokszínűvé tenni ezt a zsidó közéletet, vagy megmaradunk egy szervezeti egységnél, amelyik egy bezárkózódó egység, és amelyik képviseli ezt a fajta bezárkózást. Itt érdekes módon írt egy cikket, és a heti válaszban, de ez nem egy interjúban, azt mondta, hogy itt sok mindenről szó van. És szó van például milliárdos nagyságrendű pénzről. Igen. Állami támogatás formájában, plusz ugye van az 1%, ez sem kevés, vagy ez sem jelentéktelen. Az 1% elenyésző ehhez a pénzhez képest, hogy ez a pénz ez egyrészt egy jóvátétel az elvett ingatlanokért, amely teljes mértékben, több milliárd forint, ami teljes mértékben a Mazsihiszhez érkezik, és minden olyan zsidó szervezet, amelyik a Mazsihisz falain kívül van, az kiesik ebből a támogatásból. Ugye én úgy, például a mi hitközségünk, az Egységes Magyarországi Izraeli Hitközség kizárólag csak
magánadományokból tartja fönn magát. De ennek mi a logikája? Miért nem úgy talált legalább arányosan valamennyi pénzt a Mazsihisz? Ezt talán a Mazsihisztől kéne megkérdezni, de azt gondolom, hogy azért... Hát ő már nyilván megkérdeztem, mi volt a válasz? Más a válasz és más a valóság. A valóság az az, hogy egy olyan közjogi helyzet alakult ki az 50-es években, ami a rendszerváltás után is megmaradt, hogy a zsidóságnak egy szervezete van, egy ponton csatlakozik a mindenkori kormány, a mindenkori állam a zsidósághoz, ami ugye egyáltalán nem fedi a valóságot, mert a valóság az, hogy nem egy szervezete van a zsidóságnak, és ez a szervezet az, amelyik minden anyagi és morális támogatást kap, miközben tény az, hogy a zsidóság az nem egyszínű. A zsidóság az elmúlt 2000 évben borzasztó sokszínű lett, és így egészséges. Nem egy szervezet van, hanem sok szervezet van, és nagyon sokan úgy gondolják, hogy itt az ideje annak, hogy változás legyen ebben az egyszínű és centralizált zsidó képviseletben. Ismeretségi körömben két jelenséget figyeltem meg az utóbbi időben. Az egyik, hogy a fiatalok körében, tehát a barátaim gyermekei körében egyre erősebb és életükben egyre fontosabb a zsidó identitás felismerése. Míg a velem korabeliek, tehát 40-50 évesek pedig szinte hisztérikusan reagálnak arra, amikor őket idézőjelben zsidónak nevezik. Tehát egyszerűen nem akarnak róla tudni, egyszerűen mindent el akarnak felejteni, ők magyarok, és érzek egyfajta generációs feszültséget ebben a tekintetben. Én azt gondolom, hogy mind a két nemzedék körében egyre nagyobb a nyitottság, és egyre több az érdeklődés. Talán egyre jobban képesek vagyunk elfelejteni a holokauszt élményét, és így nyitni azok felé a gyökerek felé, amit mondjuk a szüleink vagy nagyszüleink nagyjából eltitkoltak előlünk. És egyre több a lehetőség is. Ugye ma már nem kell elmenni a zsinagógába ahhoz, hogy többet megtudjak a zsidóságról. Mondjuk, ha azt mondom, hogy www.zsidó.com vagy hitközség.hu, akkor semmit nem kell tennem, hanem otthon, a saját otthonomban tudok gyakorlatilag belépni a zsidó intézmények, vagy a zsinagóga, vagy a könyvek felé, ami egy óriási lehetőség arra, hogy ugye, és azt gondolom, hogy azért minden hitközségnek ez kell, hogy a fő témája legyen a közgyűlése, nem a pénz, hanem az, hogy hogyan vagyunk képesek még több zsidót elérni, és még több zsidóval megismertetni legalább a zsidó gyökereket, a Talmudot, a kabalát, a zsidó misztikát, a zsidó filozófiát, mert ez a tanulás mindennek az alapja. Köszönöm szépen, Köves Lomó rabbi volt a vendégünk. Köszönöm, hogy eljött. Köszönöm szépen.